szemlélik az eseményeket. Na, Farkas Zoli, de jól tekeredik, felső kapufa, gól. Harmadszorra már bemegy Hegedűs Dávid a gólszerző, de lehet, hogy Zsók Józsi az. Zsók ünnepelteti magát, lehet, hogy már az is gól volt. Ismétlés Mitrovicstól, Kovács Zoltán. Gólt szerez az Újpest a semmiből. Kovács Zoltán rossz helyre ütötte ki a labdát, nem volt mit tennie, muszáj volt, és Kulcsár Kornél nagyszerű labdája Balázs Benjamin felé. Na, el lehet dönteni a meccset Benjamin. Balázs Benjamin megáll, nem történt szabálytalanság, Milán Perics tovább teszi Kulcsárnak, Kulcsár ballal lő, gól. Így van. Mintaszerű kaposvári akció Kulcsártól indul, és Kulcsár fejezi be. Most számított arra, hogy Milán Perics tovább fogja tenni a labdát, és ugye hát oda megy ünnepeltetni magát a fehér farkasok köré, a fiatal kaposvári játékos Kulcsár Kornél. Már vissza is ér Korhut. Szóval azt nehezményezte Kulcsár Kornél, hogy erre bizony, hoppá, de nagy gól. Sitku Illés, Lázár Bence beadása után.